Ti ismeritek a Mandalorian sorozatot? Ha nem, akkor jó hírem van számotokra, mivel hogy most egy Mandalorian szettet hoztam el nektek, a Lego Star Wars Combat siklóját, a mai adásban erről lesz szó, ez itt a Kocka Build, tartsatok velem! Ha a dobozát megnézzük, akkor láthatjuk, hogy egy teljesen új dizájnt kapott most 2026-ban a Mandalorian Lego line-up, mivel hogy ide van írva, hogy Lego Star Wars 7/25 és hát itt van Mando és Grogu, de hogy mikor volt a hátán Grogu, vagy a hátán van? Úgy néz ki, hogy a hátán lenne a Grogu, de abban szerintem a bölcsője van. Na mindegy. 7/75 Combat Speedere, 207 darabos, két darab minifigurát kapunk, Combatot és Cad Bane-t. Ezt a részt, ami most a Lego szeretne velünk megosztani, ezt eddig még nem annyira láttam még a Disney Plus-on, de most kiderül, hogy milyen lesz ez a speeder. Ha megfordítjuk, akkor láthatjuk a játékfunkciókat, de mivel ez egy speeder, hát ezzel csak azt lehet játszani, hogy szia, hello, megérkeztem, de megjátszani a minifigurákat, speedernek a felső részét azt el tudjuk távolítani, de úgy nagyon játékfunkciót ebben a készletben nem találunk, de szerintem bontjuk is ki. Összesen 3 darab számozott zacskót állapodunk, de ez ilyen papírzacses. Ugye régebben ugye ilyen, nem papírzacses szólt, hanem más csomagolóanyag. Itt van az összeraskás ami úristen, de picike. Összesen nem más, mint 102 oldallal tudunk gazdálkodni, és nektek 84 lépésből áll ezt a készletet összerakni, de hát nincs semmi háttérinformáció, a végén van egy kicsi. Igen, itt bemutatja az összes 2026-ban megjelenő Lego készleteket. Hát srácok, én belekezdek és megnézzük, hogy milyen ez a speeder, de legjobban a minifigurákra vagyok kíváncsi. A készletben összesen 2 minifigurával találkozunk. Itt van az első, ez a Combat minifigurája, aki megkapta ezt a Boba Fett által használt páncélt, de azért látszik, hogy azért meg van sérülve. Ha látjuk, hogy hát gyerekek, itt ebbe a készletbe 270 darabos, 7 pluszos és teljes negyedi minifigurákat kapunk, szóval figyeljetek erre a készletre, mert nagyon jó ez a készlet minifigura ügyileg. És hát láthatjuk, hogy hát megkapta ezt a páncél hatást, nagyon látszik, hogy meg van sérülve a páncélja, mindenhova printelés kapott, még a hátára kellett tennem egy rakétát is. Itt van a Boba Fett sisaka, ami nagyon jó, nagyon jól néz ki. Ha levesszük a sisakot, akkor láthatjuk a Wattnak a fejszerkezetét. Hát van egy ilyen, nem tudom, szomorú, hát ilyen mogorva alszerkezete, de van egy másik, ami hát látszik, hogy azért boldog, de a sisak mellett van egy hajalkatrész, amit rá tudtok tenni, és akkor hát nem kell feltenni a sisakot. Különben ezt a figurát, és hát nem olyan sokszor használja a sisakot, ezért adta oda neki Mandónak adta ugye utána ezt a páncélt, de nem mondok már többet, mert akkor levőm a point. És másik szereplőnk ez a Cad Bane, aki hát nagyon jól néz ki. Nekem ő a kedvencem, marhára jól néz ki, az egész fejszerkezet és ez a szigorú, ez a szörny, ez a piros szem, marha jól néz ki. Indiana Jones-os
kalapot kapott, teljesen az egész ruhája nagyon részletesen van kidolgozva, nagyon részletes printelés kapott, 2 darab fegyver is található a kezébe, és hát rá kellett tenni egy ilyen szerkezetet, amit hát fogalmam sincs, hogy miért van rajta, egy ilyen, nem tudom, hogy hívják, egy ilyen légző cuccot kellett a nyakára tennem, de ennyi is lett volna a minifigurák. Most nézzük meg a Speedet, ami hát ahhoz képest, hogy 7 pluszos készlet, teljesen részletesen van kidolgozva, nekem nagyon tetszik. Színkombinációja szerintem nagyon jó lett, eltalálták, és hát tényleg lehet vele menni, lehet vele játszani, ki is lehet állítani, ahhoz is jó, csak folyamatosan lehullanak az alkatrészek, erre azért vigyázzatok, hogyha nem jól nyomjátok rá, akkor lehullik. És kezdjük is itt az elejéről, ahol ilyen szárnyakkal oldotta meg a Lego ezt a szép formáját a Speedernek. Hát hogyha láthatjuk, hogy itt van egy ilyen konzol, és egy ilyen, hát láthatjuk, hogy a sárga és piros színnel gazdálkodott a Lego. Hát láthatjuk, hogy itt ahol a piros alkatrész van, oda még egy ilyen puskát is bele kellett tennem. Hátul pedig hát láthatjuk ezt a nagyon nagy kidőrentőt, ahol kijön az energia. Itt be tudjuk tenni a vett minifiguránkat, itt még egy kis széke is van, hogy kényelmesen üljön. Itt lehet szabályozni a Speedet, és még egy hátizsákkal is találkozunk. Ha játékfunkciót találunk, hát ezt nem mondanám játékfunkciónak, de fel lehet emelni a ládáját, mondjuk ezt ládának, és hát láthatjuk, hogy van néhány etető az állatának, mivel hogy itt van egy ilyen teljes üveg és egy répa, az állatnak viszi szerintem ennivalónak. Ha visszacsukjátok, teljesen egyszerűen vissza lehet csukni, és már mehet is a harcra. Összegezzünk, srácok, ebből a készletből 2 teljesen új minifigurát kapunk, hogyha nagyon szeretitek a Mandalorian minifigurákat, akkor ez a készlet nektek való. És hát egy nagyon jó Speedet kapunk, teljesen jó kidolgozottsággal, teljesen jó színválasztással, nekem nagyon tetszik. És hát gyerekeknek szól ez a készlet, szóval ezzel a készlettel akár játszani is lehet, de kiállításra is nagyon jó. Hát srácok, én ennyi is lettem volna mára, ez volt a 437-es Combat Speedere. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, teszünk fel, és találkozunk a következő adásban. Ennyi is lettem volna mára, ez volt a Kockán Build, sziasztok!